Születésemtől fogva hallok egy visszatérő hangot a fejemben. Egy hangot, ami egy másik világba hív. Egy hangot, ami minden kimondatlan gondolatom forrása. Minden át nem élt óhajom beteljesítője. Honnan jön? Kitől ered? Valós ez a hang? Vagy csak képzelet? Nem is számít. A fontos, hogy hallom. Hol halkan, suttogóan, hol erősen, intenzívebben. Nem mindig hallgatok e hangra. Van, hogy napokra teljesen megfeledkezem róla. Elszundítok, mint Buddha palotájának lakói. Kihagy a figyelmem, mint a világi vágyakon merengő, kezdő tanítványnak. Kétségbe esem, mint a kötélbe gabajodó, aki a sötétben azt hiszi, kígyó folytogatja. Hiába zengtek napokkal ezelőtt a fejemben a felismerés ébresztő kiáltásai. Az önnön lényegemre való elemi visszaemlékezés üsdobjai és cintányérjai. Hiába láttam benső szememmel a szellemi fényt. Időnként a fátyol lehullik újra. Az ég ismételten beborul. A vádló megint szót kap, s mérgét jól kimért adagokban lelkembe csepegteti. De ha nem is tudatosul bennem, érzem, hogy még ilyenkor is a hang szüntelen szól. Egy jó alvás sokszor mégis jobban esne, mint magamba tekinteni. Egy filmet megnézni, szép nőkön ábrándozni, a politikán bosszankodni, a világot szidni, a gondokat megoldani, új terveket szövegetni. A végén valahogy mindig erre jut idő. A hang pedig, ami épp úgy szól a végtelen távolból, mint a legközvetlenebb közelségből, látszólag visszavonul, mint a szív észrevétlen lüktetése, mint a lélegzet rejtekező ritmusa. A hang ott van, de én rendre csak legyintek. Ráérek még. Szívem a végtelené, de ezt és ezt a teendőt még befejezem. Az anyagelvűség visszataszító, de az évek óta dobozban pihenő, hasznavehetetlen kacatjaimat, melyekhez jelentéktelen emlékek kötnek, s amik csak a helyet foglalják, ma se fogom tűzre vetni. Teszem a dolgom, de közben mégis alszom. Lassan araszolva a hanghoz közeledek, de az élet labirintusa végül folyvást máshova vezet. Te vagy a célom, de nem szívben, csak gondolatban. Feléd igyekszem, mint a rémálmodó, akinek földbe gyökerezett a lába. Akarlak-e eléggé te hang, célom és értelmem, kiért fejben életemet adnám? Szeretlek-e úgy, ahogyan másoknak mesélem? Hiszek-e áldásodban, mikor jóságot dicsérem? Akarlak-e eléggé, mikor meghallak, s elégedetten csettintve közlöm? Én bizony meghallottalak, de legyen ez az én gondom. Te csak szólj, templomi harang, szólj, mecsetek műezinjei, ne hallgassatok! Ziháló dervisek, kántáló sámánok, angyalhangú kórusok, egy percre se némuljatok! Öntsétek el fülemete hanggal, zúdítsátok rám a dicsőség harsona hangú emlékét. Üvöltsétek arcomba a szabadság titkos mantráját. Békétek mennydörgő zaja kísértsen, bárhová is teszem be a lábam. Sikolcsatok és csörömpöljetek, dübögjetek és ordítsatok. Halljam-e hangokat akárhol is járok. Hangját a végtelennek, hangját az örömnek, hangját a legvégső énnek, hangját Istennek. Légy velem, légy bennem, örökké.